Halló, sziasztok, szép napot minden magyarnak határa innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Nézzük is tovább, Világ MegMentésének az IskolaPéldája, ezt amúgy Tucker Carlson adta ezt a címet a videónak. És a második részével folytassuk is, illetve a hangot, nem tudom, megint felvettem 84-re, hogyha hangos lenne vagy valami, akkor már írjátok majd meg alatta a kommentbe. De így jobban szerintem az angolt is hallani mellette, meg utána a fordítás, de lehet, hogy néha meg a angol hang alatt is már mondom a fordítás, ha bekavar, akkor írjátok alá, majd csekkolom a kommenteket. Na azt mondja, haladjunk is tovább, tegnap itt hagytuk ott 28:45-nél, hát egy-két másodperccel előrébb húztam, mert innen haladunk tovább. Bukele mondja, hogy a nyugati civilizáció Civilization is reaching a point into it will start failing. A nyugati civilizáció kezd egy olyan pontot elérni, ahol lassan már el fog bukni. I think that's obvious to those of us with great sadness. Hát igen, végülis szerintem is elég nyilvánvaló, elég nagy szomorúsággal számunkra, mi is látjuk ezt. To those of us who live here. Azok számára is, akik itt élnek az Egyesült Államokban, ugyebár. Unless things are done, of course. De hát vagy a Bukele, ha csak ugyebár természetesen, ha csak nem teszik helyre a dolgokat, mert rendet lehetne az USA-ban is csinálni, ha akarnának, meg jólétet. But you can always do So Mindig meg lehet fordítani a helyzetet. two-part question. Why do Szóval oké, és akkor legyen két kérdés. you think that's happening? Az egyik, hogy szerinted ez miért történik ez? Because it is recognizably happening. And Mert ez egyértelműen észrevehetően tényleg ez történik. A valódi időben az orrunk előtt történik ez az egész. real time before us. And what can be done at this point to reverse it? És mit lehet tenni ezen a ponton, hogy megfordíthassuk? Well, you know, everything erodes in the grades. I mean, Hát tudod, minden erodálódik, meg degradálódik, hát minden a hegyek is, meg stb. Sziklák, minden végül is végső soron ugyebár, hát erodálódik, hogy lemorzsolódik, meg stb. Szilánkosodik, szétesik. Értem ez alatt azt, hogy there's a loss of ez a természeti törvények, ezek alapvető dolgok. Szeva Gergő! sure. Yes. Igen, We így do, van. that's why we die, we age and we die. És ugyanígy van, hogy megöregszünk, meghalunk. Yes. You can slow it, right? Lelassíthatod le lehet lassítani természetesen. And you know, stay fit, die. Fitten tud maradni az ember, meg minden, a diétáját, vagy az étrendjét úgy választja meg, hogy jó legyen. Yeah. I mean, you're eventually gonna age and die. De végső soron akkor is idős lesz az ember, így is úgy is meg fog halni a végén, azt nem lehet elkerülni. Yes. You cannot avoid that. Same happens with anything, infrastructure. Ugyanezt történik mindennel az infrastruktúrával is You know, például. I had an argument with at the beginning of the government. I had an argument with my Ministry of Public Works. És akkor itt hát az egyik miniszteremmel nekem is voltak beszélgetései, vagy itt vitáim, még mikor megkezdtem itt a kormányzást. Minister of Public Works. Hát a public works, a népi munkák, hát ilyen népnek építettek így dolgokat, meg a munkanélkülieknek, meg stb. Házakat. Because there was this neighborhood that was built in an area that you shouldn't build things over. Mert volt, hogy felépítettek egy lakótelepet egy olyan helyre, ahol semmit nem lett volna szabad építeni. There was a mountain, almost the soil was basically flour. Hát olyan hegyre építették ezeket a házakat, hogy lényegében az egész hegy az olyan volt, mint a liszt, hogy így szétmállott az egész, tehát arra nem lehet építkezni. So it was, you know, the mountain was falling and the houses were falling with the mountain. Aztán ugye már, hogy a hegy is kezdett megindulni, úgy a házak is kezdtek megindulni, megdüledezni össze. So to save the people, the Ministry of Public Works started Szóval azért, hogy megmentsék az embereket, meg a lakásokat, így elkezdett ez a miniszter building a huge wall, you know, to stop the houses from falling. Right? elkezdett egy nagy falat építeni, hogy az majd megtartja a házakat, hogy akkor nem fognak összedőlni a házak. So they were building this huge wall. Szóval megépítették ezt az óriási Of falat. course, I can't micromanage everything, so when I saw that wall, Természetesen én is tudok mikromenedzselni mindent, hogy legapróbb részletekre nem tudok mindenre is figyelni itt az országban. all being built, Szóval amikor megláttam, hogy ezt a falat építik, I called my minister and said, what are you doing? én felhívtam a minisztert és megkérdeztem, hogy ti meg mi az Isten csináltok? And you won't stop the mountain. A hegyet nem fogjátok megállítani. And I said, let's build houses for the people.
somewhere else. És akkor ő is azt mondja, hát miért nem építettek, inkább építsenek valahol máshol házakat az embereknek abból, amiből a falat építitek. It would be cheaper. És még olcsóbb is lenne, hogyha máshol építenétek házat nekik. You know, he said, no, the wall will be fine. We have, you know. De azt mondta, hogy nem, rendben lesz a fal. Engineers from, you know. Vannak itt mérnökök, nemzetközi együttműködés, ez minden rendben lesz. Jó, persze, igen, felépítették a falat, meg minden, nem omlott össze, ne aggódj, nem lesz ilyen csavar a végén, hogy összeomlott a fal. De még így is mérges voltam. Mert úgy gondoltam, hogy ez hatalmas, ez óriási pazarlás, pénzpazarlás, és egy csomó rizikó is van benne. That if in the future the wall falls, it'll be on us because hát a későbbiekben meg, hogyha pár évtized vagy akármikor összedől az a szaros fal, akkor meg ránk fogják fogni, hogy hát mi építettük azt a falat. built it, right? Of course. Természetesen. So I started pressuring him. Why do you build that wall? What do you build that wall? If the wall falls. Szóval kezdtem nyomás alá helyezni, meg kérdezgetni, hogy miért építettél meg ezt a falat, mi van, hogyha összedől az a fal a jövőben. It would be our fault. And I thought he grew tired of me using pressure, and he said, well, everything that is made by humans needs maintenance. És végül azt mondta, már kezdte megunni, és azt mondta, hogy de figyelj már, minden, amit az emberek építenek, mindent karban kell tartani. I mean, of course, if we just leave the wall there, fall in 10, 20, 30 years, but if we... Persze, hogyha felépítjük a falat, csak úgy magára hagyjuk, majd 10-20-30 év múlva majd lebomlik, hogy összedől. You give maintenance to the wall won't fall. De hogyha folyamatosan karban tartjuk, akkor sose fog összedőlni a fal. Right? So that is stuck on me, not because of the wall itself, but because everything is like that. Yeah. És akkor most utána megindította nekem is a gondolat, mert tehát nem is csak ezzel a fallal kapcsolatban, hanem alapvetően, hogy végül is mindent karban kell tartani a világon. In a relationship. A kapcsolatokat, igen, az otthoni dolgokat, mindent. A hajadat, a fodrászt, a hajvágást. You need, if you want to maintain it, you need to spend time and resources and effort in maintaining it. Tehát, hogy a karban akarod tartani, hogy már csak a frizurádat is, akkor erőforrást kell rááldozni, meg időt. Tehát, hogy már pénzt is, meg időbe is el kell menni a fodrászadat, akkor csak úgy tudja karba tartani az ember. So, Western civilization, because you know civilization goes like this. És a nyugati civilizáció, mert a civilizációk is így mennek ugyebár. Yes. So Western civilization reached the peak. Szóval a nyugati civilizáció is elérte a plafonját. I cannot point exactly where the peak is. Nem tudom pontosan megmutatni, hogy hol lehetett a plafonja a nyugati civilizációnak. Like timing the market. Olyan, mint a piacot, ugyebár a piacot kitalálni, meg időzíteni a piacot. Yes. I'm gonna buy the bottom and I'm gonna sell it at the top. Majd akciósan veszek, aztán majd a plafonon eladom ugyebár. Nobody can do it. Ezt senki nem tudja ugyebár megcsinálni. Right. And so I don't know exactly what was the peak. Szóval nem tudom, hogy konkrétan mikor lehetett a plafonja a nyugati civilizációnak. We can all agree that we're in the decline. De abban mindannyian egyetérthetünk, hogy most már csökkenő tendenciát mutat a nyugati civilizáció. Hát igen, mondja Takör is. Yes. So that is happening because we're not giving the correct maintenance to the civilization. És ezt szerintem azért lehet, mert nem tartják karba rendesen a civilizációt. Why? What made the West the leader in the world at the time we're living right now? Mit tette vajon a nyugatot a világ vezetőjévé abba az idő, hát mostanában, a mostani korban, hogy élünk, miért a nyugat a vezető? What caused that to happen? Mi okozta ezt, hogy a nyugat ennyire feltört? A lot of things. Egy csomó dolog, például. Importing the scientific process. Ugye már tudósokat, többi országból tudományt behozták, meg a tudósokat is megvették maguknak. You know, developing science. Elkezdtek fejleszteni saját maguknak tudományos téren. Focusing, you know, putting a lot of money into art, into egy csomó pénzt tettek a művészetekbe, a tudományokba. Build the best things abba, hogy meg tudják a legjobb dolgokat építeni a világon. Ráadásul a leggyorsabban, legjobban, legnagyobbakat, amekkorát csak lehet. És bölcsességet, meg technológiát is importáltak. Hát bölcsességet, ugye már hogy külföldről felvették az USA-ba a tudósokat, és akkor próbáltak velük még újabb technológiákat kifejlesztetni.
suddenly, when you get wealthy, De hirtelen, amikor vagyonossá válik az ember, vagy gazdaggá, as with families too, Yes, it does. ez ugyanígy történik a családoknál is ugyanez a helyzet. then people probably get spoiled, or they get, I want more things. I want. Akkor utána ugye már még kapzsibbak lesznek, akkor még többet akarok, meg még többet akarok, ezt is akarom, meg azt is akarom. I want that. I want this. You have to provide me that. Ugye már a családok is, hogy na hát akkor most már ezt biztosítanod kell, hát eddig is megadtad, akkor ez az alapvető, ezt mindenképp kell adod nekem. And politicians, the problem. I mean, democracy is great, right? És a politikusokkal a probléma az, hát alapvetően a demokrácia az végül is egy jó dolog, ugye? The US has proven that democracy can work. Az Egyesült Államok bemutatta, hogy a demokrácia az végül is tud működni. But the problem with democracy, because everything has, De a probléma a demokráciával, mert ugye bár mindenben van pro és kontra, the problem with democracy is that politicians have a great incentive to offer. Tehát a politikusokra arra ösztönzi a demokrácia, To give away the treasury. hogy az állam kincstárt azt kiürítsék a picsába. Yes. Igen. So if I say no, I'm going to keep the treasury. Szóval azt mondom, hogy én nem akarom az államkasszát kiüríteni, államkincstárat. Because we might need it, for De lehet, hogy ugye már szükségünk lesz rá, lehet, hogy lesz vészhelyzet, vagy valami. Nobody would like it. People would, Akkor azt senki nem szeretni. I'm going to give away the treasury. Az emberek azt szeretik, hogyha ugye már kiürítik a kistárat, mindenkinek adnak ingyen pénzt mindenre. So they will vote for it. Szóval ezért azokra szavaznak, akik azt mondják, hogy na majd én a kincstárból mindenkit lepénzelek. You know what? I'm going to give the treasury plus another treasury. Aztán vannak még olyan politikusok is, akik jaj, még a kincstárat is adom mindenkinek, meg még egy kincstárat, még létrehozok, még több fedett nélkül ingyen pénzt mindenkinek. So we're going to go into that, right? Szóval ugye belemegyünk hitelbe is, mert úgy akkor még jobb lesz, még több hitelt vegyünk fel, ugye? Everybody will say, great, that's. Mindenki azt mondja, hogy jaj, ugye, hát ez csodálatos. Let's receive more money from the treasury. Igen, kapjunk még több pénzt a kincstárból, milyen jó lesz. And when I say treasury, I mean, anything. És amikor a kincstár szót használom, akkor az bármire értem. Building stuff, giving free stuff. Hogy épít valamit a kormány, egy utat, vagy ingyen ad valamit. Sending checks. Vagy csekkeket, ingyen pénzt ad ugyebár az embereknek. COVID relief. Covid mentő csomagot mondja itt Takarisna, igen, te ingyen $1000 az amerikaiaknak. Igen, pontosan. Getting, stimulus, whatever. Stimuláció, bármi, gazdagság, élénkítő csomag. So the politicians have the incentives of just giving away the treasury. Tehát a politikusok erre vannak ösztönözve, hogy összes pénzt azt mindent górjanak ki, meg verjenek a segélyre mindennek, mindent költsenek el. Huge amounts of debt. Illetve vegyenek fel csomó, egy irgalmatlan mennyiségű hitelt, adósítsák el az egész országot. And that doesn't only destroys the structure of the government. És ez nem csak a kormánynak a szerkezetét teszi tönkre, but it also destroys the structure of society. De a társadalom szerkezetét is tönkre teszi. Because if you give, for example, money, Mert if you don't work, I'll give ha például pénzt adsz, ugye már, ha nem dolgozol, akkor kapsz pénzt. I give you money, right? Ugye? If you can shoplift $1,000 a day. Vagy ha ugye már napi szinten minden nap lophatsz $1000 a boltból, ugye már 350 000 forintért minden nap lophatsz nyugodtan a boltból. Still get some money from the government for food. És még a kormánytól is kapsz egy kis ételtámogatást, meg ez az amaz. Housing. Why would you work in that store? Vagy még lakást is kapsz a kormánytól, akkor miért dolgoznál abba a boltba, amit csak bemész kirabolni, minek dolgoznál benne, ha amúgy mindent megkapsz, meg amúgy így kifoszthatod. Shoplifting. And probably get in trouble, right? So the incentives are wrong. Szóval rosszak az ösztönzők alapvetően. It's not only because, there's maybe they are, but I'm not gonna go into the conspiracy theories. És nem azért, de lehet, hogy azért, de minden segít mondja, hogy de nem akarok nagyon belemenni az összeesküvés elméletekbe. It's not only because they're evil politicians or evil people planning everything, which és nem azért, mert ugyebár gonosz politikusok vannak, akik mindent megterveznek előre. Might be the case. Ami végül is lehet, hogy így van, de nem megyek ebbe inkább bele. I won't go into that. But just because things, the incentives are wrong. De hát csak alapvetően végig is ez a gond, hogy az ösztönzők azok rosszul vannak beállítva. Even a normal, not evil politician
Tehát ha tegyünk fel, feltételezzük, van egy normális, még nem is gonosz politikus. Has the incentive to give away the treasure. Because he, Még annak is segélyre kell verni az összes a kincstári pénznek, meg mindent meg adósságba kell tennie magát. he needs the votes. Mert csak úgy fogják megszavazni. He needs to be elected. Mert meg kell, hogy szavaztassa magát. That's what he needs, right? He needs Erre the van votes. It's the nature szüksége. of the system. Yes, it's the nature. Ez a rendszernek ez a természete. The system. So the problem is that democracy works. Probléma alapvetően, tehát alapvetően a demokrácia végül is működik. Nobody can say it doesn't. Senki nem mondhatja, hogy nem működik a Because it demokrácia. worked in the United States, Mert az Amerikai Egyesült Államokban működött. right? Ugye? But if you don't maintain, De hogyha nem you don't tartod give maintenance to karban the system, a rendszert, it will fall. akkor The wall. össze fog dőlni, mint a fal is az előző példában. Give maintenance to it, because it was the same system will degrade itself. Mert a rendszer saját magát teszi tönkre, saját magát degradálja le. A rossz So what you're ösztönzők having miatt. right now is a huge erosion. Szóval jelenleg most, ahol tartok, a hatalmas az erodáció, hogy ugye már porlik szét, málik szét az egész, a nyugati civilizáció. of Western civilization. So we have governments pandering to their bases, to their ideology, because they more. Szóval a kormányok ugye már próbálnak itt hízelegni, meg a szépet tenni a népnek, hogy hát ők a nép érdekeit képviselik, mert hát így is úgy is valahogy szavazatot kell szerezniük, mert nekik csak az a lényeg. The vote or whatever, looking at what will happen in the election, what we can do to get more votes in the election. Ugye csak azt nézik, hogy jaj, mi fog történni a választáson, mit csinálhatnánk még, hogy még több szavazatot kapjunk a választáson. I don't want to get into US politics because it's not mine. But Nem akarok belemenni az Egyesült Államok beli politikába, mert hát nem ez a szakterületem. De so we have this huge voter group. van ez a nagy szavazó, szavazó csoport. Let's give them something. Adjunk nekik valamit, hogy megkapjuk a szavazatokat, ugyebár. Adjunk nekik, tudom is én, $100,000 adjunk mindenkinek. Ugye, józan ész, ugyebár? Megvesszük a szavazataikat $100,000, nem? Get their votes. But it doesn't make sense for a country. I mean, why De egy ország szempontjából ennek semmi értelme nincs. give $100,000 to each member of a voting group? Tehát miért adnál alapvetően $100,000 minden egyes szavazónak egy adott szavazócsoportba? Right? It should be illegal. Ez illegálisnak kellene lennie. But it's not, because who makes laws, right? De hát ugye már nem illegális, mert hát ki csinálja a törvényeket? Hát a kormányok hozzák a törvényeket, hát saját magukban nem zárják börtönbe. The government. So the system is eroding. Szóval a rendszer az ugye már foszlik, málik, Maintenance is the maintenance team doesn't go in and és a karbantartó csapat nem ugrik be, egy karbantartó csapat nem fixálja meg a dolgokat, nem teszi helyre a dolgokat. fix all the things that have been, degrading. Amik in the már degradálódnak már vagy 50 50, éve, 70 years. 70 éve. It will, of course, it will eventually fall. Akkor természetesen végső soron így is úgy is össze fog dőlni, össze fog omlani a rendszer. So if the West doesn't continue to maintain its systems, which you have said, I think, correct. És hogyha a nyugati civilizáció akkor nem tartja karban a rendszerét, ahogy nagyon helyesen mondtad is, Have worked really well for ahogy nagyon helyesen mondtad is, hogy ez egy jó ideig nagyon szépen működött egyébként, jó pár éven át, 100 years, they will degrade just like anything else made by human beings. akkor ugyanúgy össze fog omlani, mint bármi más a világon, amit az emberi kezek építettek. And so if you don't maintain it, it will fall. Hogyha nem tartod karba, akkor összeomlik, igen. Your house. Akár mint mondjuk a házad. Does anyone in the West, who its leaders have the will to fix the system that is clearly És alapvetően nyugaton van-e olyan politikus egyáltalán, aki helyre akarja tenni, rendbe akarja rakni az összeomlásba lévő rendszert? failing? Do you think that will happen? And if it Szerinted ez doesn't, meg fog történni? Vagy ha meg nincs ilyen, what is the message about democracy to the rest of the world? akkor mi az üzenet a demokráciával kapcsolatban a világ többi része számára? Well, you know the fun thing about A vicces dolog, any concept like mindennel kapcsolatban, minden koncepcióval, vagy gondolatmenettel kapcsolatban, akár a demokráciával kapcsolatban is, hogy ja, igen. democracy, that it works until it doesn't, right? Ez addig működik, amíg egyszer csak nem működik. Hát ugyanez ugye már vonalas embereknél, itt a vonal, erre megy a csárt, meg arra megy az árdiagram, meg a blablabla, egy ideig működik, aztán meg nem működik.
Right, that's right. It happens Így with van. monarchies, it happens- Monarchiákkal is ez történt. Right. Mindennel ez Right. történik, ugye? They say things like, oh, we have to separate religion from state. Ugye azt is mondták, hogy jaj, hát külön kell választanunk az államot a vallástól. És ez így működött. It really worked. És tényleg működött. But it also worked religion with the state at that time. De volt, amikor meg egybe volt az állam a vallása, és az is működött. Yes. Igen. So Very well. yes, Nagyon jól működött very úgy is. well, until they didn't. Miután egyszer csak tönkre nem ment, mert az is tönkre ment, tehát semmi nem működik a végtelenségig. So the thing is that things work until they don't. Szóval alapvetően, hogy addig működik valami, amíg egyszer már nem működik. Ennyi. So the problem is not democracy. Szóval a probléma alapvetően nem magával a demokráciával It's not van. the concept of democracy. The concept of democracy is Nem a demokráciának a koncepciójával. A demokráciának a koncepciója az nagyon jó dolog. great. I mean, imagine the power of the people. Hát csak képzeljük el, ugye már a népnek a hatalmát, a nép van hatalmon. When would the people have the power to decide their own things? It's like the most Jó, pillanat, még egyszer. power of the people. When would the people have the power to decide their own things? Tehát miért lenne az embereknek hatalma, hogy ők döntsék el a dolgokat maguk körül? Like the most. I mean, I really like the concept. Tehát én alapvetően nagyon szeretem ezt a koncepciót, hogy igen, majd a nép eldönti, hogy mi legyen, mit akar maga körül. And it's not only a theoretical concept like communism. És ez nem csak egy ilyen elméleti, színpadi játék, mint mondjuk a kommunizmusnak az eszméje, ugyebár. Right? It works. Ez tényleg működik. I mean, democracy has been proven to work. A demokrácia már bemutatta, hogy az tud működni. George Washington could have been a king if he wanted to. Yeah. George Washington akár király is lett volna, hogyha akart volna. He could have been King George the First, right? Yeah. Ő lehetett volna első George király, ugyebár. But he decided, well, not he, but the founding fathers decided De that úgy döntött, vagyis hát nem is csak ő, hanem az alapító atyák az Egyesült Államokban úgy döntöttek, the United States would be a democracy. hogy az Amerikai Egyesült Államok az demokrácia lesz, nem ő akart királykodni. Right? And it worked. Ugye? És akkor még működött abban az időben. Nobody can say it didn't. Senki nem mondhatja, hogy nem működött. It worked. Működött. But so the fact that democracy appears to not be working És a tény az, ami alapján úgy tűnik, hogy már nem működik a demokrácia. I don't think it's because the concept doesn't work. Like De hát nem minden, azért nem működne most már az USA-ban a demokrácia, mert a demokráciának alapvetően a koncepciója nem működne. the church separated from the state. Mint Or például, hogy válasszuk szét az államot, a kormányt a vallástól, vagy a papoktól, vagy, mert együtt is működnek, meg külön is működnek, tök mindegy. church conjoined with the state. Yes. It's just that Így. things work until they don't. Ez csak alapvetően a dolgok egy irányba, egy ideig működnek, addig működnek, még erre nem romolnak, ennyi. So the problem, I Szóval think, a is not the probléma concept of szerintem democracy nem a itself, demokráciának koncepciójával van probléma alapvetően, the state of the democracies in the world right now. hanem végülis a demokratikus államokkal, meg a demokratikus hivatalokkal van probléma itt világszerte. We reached the end of the democratic I period. don't know. Szerinted elértük a demokratikus elméletnek a plafonját? But it's maybe the beginning of the end. Nem tudom, de lehet, hogy ez már tényleg a végnek a kezdete. If a huge maintenance team doesn't come and fix things, Ha egy óriási karbantartó csapat nem jön és nem teszi helyre a dolgokat itt a demokráciában, it's like this is not about geopolitics or anything. I'm not és most nem geopolitikáról vagy hasonló dolgokról fogok I beszélni, even mention the countries. még csak országoknak a neveit se fogom megemlíteni. But I saw somebody showed me the 600 meter railway. De valaki mutatott nekem, igen, megmutatott nekem, hogy van egy 600 méter hosszú vasút, vagy hát kisvasútnak is hívhatjuk, ugyebár kávé, That was built in California, amit Kaliforniában építettek, csak mondja úgy, hogy az USA-ban van, and it cost like I don't know $15 billion, something like that, to build. és 15 billió dollárba került, hogy megépítsék azt a szaros 600 méteres vasutat. The Vasút darabkát. 600 meter piece of railway that they were building. It's a lot per meter. Ez elég drága méterenként, hát igen. So, I mean, you cannot go on. Tehát így nem lehet folytatni, ilyeneket nem lehet csinálni, ugye mert nálunk a gazda is ugyanezt nyomja. Nem ad el minket a nyugatnak, a világbankára, ők zsákányolnak ki ilyen faszon kisvasutakkal, meg ilyen hülyeségekkel.
Hát nem mehet it's tovább. like obvious. Ez egyértelmű, hát ezt így nem lehet tovább csinálni. Somebody eats too much. Ez olyan, mintha valaki túl sokat enne, ugye It már? can be a little fat, right? It's fine. És jó, egy kicsit lehet túlsúlyos az ember, oké, rendben van. But then if somebody's morbidly fat, De ha valaki már morbid szinten nagyon durván dagadt, if somebody will come and say, okay, I mean, you have to stop. de akkor valakinek már ugye már kéne jöjjön, aki mondja ennek az embernek, hogy jó, ugye már álljál már meg, azért végtelenségig ne akarjál már ekkora lenni, meg ennyit enni, mert ez rosszat tesz a You szívednek, can't take it anymore. nem fogja bírni a szíved. Right? You have to stop. Or Meg kell állnod, nem mehetsz ennyit. somebody that drinks, I Vagy valaki, aki iszik, aki alkoholista. drink, but if Én nem iszok, de hogyha valaki. somebody drinks, doctor might say, you know, your liver. Akkor ugye mondhatja neki, hogy az orvos is, hogy hát le kéne állni, mert a májad ugye már nem bírja. Your liver can't take that anymore. Look at your liver, how it is right now. Nézd meg, milyen szar állapotban van már most is a májad. Or the lungs for smoke or whatever. Vagy vegyük a tüdejét a dohányosoknak, ugyebár, akármi ilyenek. When you see things like that, 600 meters. És amikor ilyet látsz, hogy 600 méter vasúti sínt lefektetnek 15 billió dollárért 10 év alatt, Others, 10 years. 10 év alatt, There's no other possible diagnosis. I mean, you have to nincs más, erre nincs jobb diagnózis. stop that fast. Ezt rögtön be kell fejezni, abba kell hagyni ezt az embertelen, fejetlen költekezést. Now. Most Because if rögtön. not, I mean, the decline is inevitable. Mert hogyha nem hagyod abba, akkor az összeomlás az elkerülhetetlen. It's inevitable. I mean, it's already there. It's not like, Ez az elkerülhetetlen. Már itt van, már most látjuk, hogy már ekkora a probléma. you know, I'm telling you, I foresee. No. Nem arról beszélek, hogy jaj, hát én most megmondom neked előre, hogy én azt látom, hogy a jövőben majd ebből bal lesz. Nem. Ez már most probléma. I mean, it's there. I mean, Itt it's van, $15 már most billion. 15 billiót elköltöttek 600... Piece of rail. Ja, nem is 600 méter, jó, nem az a lényeg a hossza, 600 mérföld, tehát az akkor mondjuk 900 kilométer, vagy 1000 kilométer, jó, 1000 kilométeres vasútat építettek 15 billió dollárból 10 év alatt. Vasút szakasz darabot, mert az nem egy nagy vasztat. Oh, it's not even working. Úgyhogy még nem is működik. In 10 years. 10 év alatt, 10 évig égették el ebbe a pénzeket. The Empire State was built in a year. 1 year. Az Empire State Buildinget egyetlen év alatt építették meg. They built Empire State. Things were working, right? Akkor működtek a dolgok, ugye már lehetett így is csinálni régen. I don't know how were things back then. I don't know, but Én nem tudom, jó persze, hogy működtek annó régen a dolgok, meg they minden, built the Empire State in 1 year. de egyetlen egy év alatt megépítették az Empire State Buildinget. What happened with the World Trade Center? Mi történt a World Trade Centernek a valami szabadság tornyával, aminek leváltották a nevét később World Trade Centerre? How long did it take? Meddig építették? Forever. Mindörökké, ja igen, végtelenségig. Yeah. Igen. And it was, you know, the whole country united to És build tőle az egész ország egyesült, hogy jó, hogy most igen, mi ezt most megépítjük ezt az There was no épületet. budgetary, I mean, I know Semmilyen korlát nem volt, pénzbeni korlát, meg ilyenek ugyebár. probably, but it was no, if it needed budgetary. Semmi büdzsé határ nem volt, de nem volt probléma, hát ugye már nyomtatnak fedett nélküli pénzt, amennyit akarnak az amerikaiak. Vagy befektetők annyian fektettek bele, amennyien akartak, investors willing to pour money on it, öntötték bele a or pénzt, engineers. vagy mérnököket, a legjobbakat fel tudták venni. Why would it take over a decade? Tehát érted, mi az Istenért tartott ezt, miért kellett ezt 10 évig építeni? To build something that was so significant, Ami ráadásul ennyire fontos az egész országnak. the whole country. I mean, you could build the tallest building in the world. You didn't. Tehát meg lehet építeni ugyebár a világ legmagasabb épületét You is. should have built the tallest building in the world and said, okay, we're coming back bigger and stronger. És akkor ugye már mutathatnánk, hogy jaj, mi vagyunk a nagy ország, megépítettük a világ legmagasabb épületét, mert egyre erősebben jövünk vissza, meg minden. Build, you know, we got a hit, but now we're gonna build back better and stronger, build back better and stronger, right? Or whatever. És akkor jó, és akkor most jövünk vissza erősebben, gyorsabban, erősebben, jobban, mindent újraépítünk. And Vagy building akármi ilyesmi. 2 mile high skyscraper. És lehetne igen 2 mérföldes vagy 3000 méter magas felhőkarcolót építeni. I'm not a fan of. No. De jó, hát én nem vagyok ennek a nagy rajongója, hogy én majd 3000 méteres felhőkarcolókat akarok, már semmi értelme az egésznek. Mile high skyscraper. Mondja ott Tucker is, hogy persze, hogy nem.
You know, you could have done that. And you have the money. De ti megcsinálhattátok volna az You have USA-ba. the resources, you have Nektek van rá pénzetek, vannak erőforrásaitok, engineers, mert vannak mérnökeitek, you have the market. van rá, még piacotok is van rá, Because if I built a mile skyscraper, mert ha én itt építek egy 1500 méter magas felhőkarcolót itt El Salvadorba, I can fill with offices. Because persze, még irodákkal sem tudom kitölteni, meg semmi. I don't have enough market. Mert nekem nincs elég piacom itt El Salvador, nem sok embert érdekel a világon. Residences and offices or whatever. You do have the market in New De York. nektek még megvan a piac is New Yorkban. Yeah. Boltok, irodák, Big hivatalok, offices, you want minden. hotel rooms, Hotelszobák. you fill like this. Így meg tudnátok építeni. De nem csináltátok meg. Over a decade. Egy évtizedig szüttyögtetek rajta. Built a very unimpressive building. Ráadásul egy nagyon csúnya, szargagyi épületet építettetek egy évtizedig, még nem is szép. So, and that was 23 years ago. És ez volt 23 évvel ezelőtt, igen. Now you're building 600 meter railways. Ja, ez méter, jó, pocsi, na, akkor méter lesz ez, nem mérföld, igen, mert az 1000 kilométer, az már valami azért, hát az kétszer akkora, mint Magyarország, meg ilyenek. 600 méteres az a szaros vasút, mint nálunk kb. A kisvasút. With 15 billion. 15 billió dollárból. So, how long it would take to rebuild the Baltimore Bridge? Szóval meddig fog tartani, hogy már még a Baltimore Bridge-et, Baltimore-i hidat vajon újraépítik, amit egy pár hónapja levitt egy hajó. Should take a year. Ezt egy év alatt újra kéne, hogy tudják építeni a Baltimore hidat, nem? How long would it take here? Mennyibe telne itt újraépíteni mondjuk azt a Baltimore hidat? Here? Itt? Yeah. A year? Egy év? 2 years? Hát talán 2. And we're a small poor country. I mean, És we're mi egy kis picsányi szegény ország vagyunk. one of the poorest nations in the world. Right? A világ országai közül az egyik legszegényebb ország vagyunk, és még mi is megcsinálnánk 1-2 év alatt. No, that's why this is so shameful. Hát tudom, és épp ezért annyira szégyenletes már ez a rendszer, hogy működik, és annyira érdekes az egész, meg Interesting. szégyenletes is. Well, I mean, the US has they have still unlimited amounts of resources. Tehát az Egyesült Államoknak ugye már mindig végtelen erőforrása van. Because you can just print money, right? Mert hát ugye már így nyomtattok a levegőből pénzt, amennyit akartok fedezet nélkül, ugye? That's another topic. Ez egy másik téma. You can just print whatever. De ugye már akármennyi pénzt nyomtattok. Na, és akkor igen, tovább. It's worth. I mean, you want to do? Mennyit ér ugye már bármi, minek mi az ára. We want to build it made of gold. Tehát ha aranyból akarnátok megépíteni, akár aranyból is megépíthetnétek, ugye? You can do anything, right? Bármit megcsinálhattok az USA-ba. You just how much is it? Do it. Csak ugye már mennyibe kerül? Jó van, annyi, oké, építsétek. Egyáltalán nem érdekli az amerikaiakat. So that sounds like a systemic failure, doesn't it sound? Szóval ez alapvetően, hogy a takörés egy rendszer szintű buktának tűnik. I'm like, It's a systemic failure. Ja, igen, ez rendszer szintű bukás, mondja Bukele is. so what you're describing maybe can't be. Most amit felvázolsz, az lehet, hogy... Maybe that's something that you like have to level and rebuild or something. Lehet, hogy ki kéne egyensúlyozni, meg újraépíteni, Like maybe vagy that's valami. maintenance. I don't know what is. Lehet, hogy ez már karbantartáson túlmutat, hogy lehet, hogy már nem is lehetne karbantartani a demokráciát itt az USA-ba, hanem már alapjában újra kéne építeni az egészet. to that? Mi a válaszod erre? Hát nem tudom, No, but you need leadership. de hogy vezetőkre van szükségetek, az biztos. I'll tell you something. Mondok neked valamit. If you see the mess that we were living here, Ha látod, hogy mekkora mocsokba éltünk itt, Yes. igen? it's a bigger mess than what you have over there. Akkor látod, hogy Amerika sokkal nagyobb szarban, sokkal nagyobb mocsokban van, mint mi most jelenleg már itt El Salvadorban. Yeah. Hát igen. So, Oh yeah. Jó, igen. Well, just the fact that a third of the Csak az a tény, hogy population fled the country and went to the United States. hogy nekünk, a mi országunkból, El Salvadorból a lakosságnak a harmada, a 30%-a átmenekült az Egyesült Államokba. I know. Hát tudom, Gives you an example that ez is egy nagyon jó példa arra, mess we were living here. hogy mennyire szarhely volt El Salvador még annó.
And that we still have in other areas that, not safety, we're the safest country in the Western Hemisphere, but we have És jó, persze még mindig vannak nem olyan biztonságos helyek, de mi vagyunk a legbiztonságosabb hely itt a nyugati földtekén. problems in other areas. Meg vannak problémáink más területeken, meg Like stb. the economy, for example. Mint például a gazdaság, még nem százas. Yeah. Igen. So, but our problems were bigger than your problems in De hát a mi problémáink azért sokkal nagyobbak voltak, mint az Egyesült Államok problémái. relative sizes. Relatíve méreteit tekintve a két országnak. So you said So that if you can fix a mess like this, Tehát ha egy ekkora szarhelyzetet, ami itt nálunk volt El Salvadorban, azt helyre lehet tenni, meg lehet javítani. in the US with a limited amount of wealth, Akkor azzal, hogy az USA-ba, ahol ráadásul végtelen mennyiségű pénz, meg vagyon, meg minden van. with scientists, Tudósok, innovation, like no other country, fejlődés, there was still olyan fejlődés, hogy még mindig az USA a vezetője a világszintű the fejlesztésekben. innovations coming from the US is more than any other country still. Sokkal több, még jelenleg még mindig sokkal több fejlesztés jön az Egyesült Amerikából, mint a világ többi országából. Right? Ugye? Even not because of the government, but És nem csak a kormány miatt, still it has the best innovators. hanem a legjobb fejlesztők vannak, ugyebár. AI, for sure. anything. So Szóval mindenetek megvan. you still have the best innovators. Még mindig a legjobb fejlesztőitek vannak, You still have the biggest companies. még mindig a legnagyobb cégeitek vannak, You still have the world reserve currency. még mindig nektek van ti valutátok, a világ tartalékvalutája még mindig, The biggest wealth. a legnagyobb vagyon az USA-ban van, a legnagyobb GDP az USA-ban van. Bárhonnan, bárkit magatokhoz csábíthassatok, bármelyik országból, bármilyen tudóst, Bring whatever talent you need to fix any gaps. You can, bármilyen lyuk van, vagy probléma, arra külön embert vehettek fel a világ bármelyik részéről, hogy megoldja. pick any. Bárkit választhattok, és rögtön megy hozzátok. Get what you want. You still can. Tehát azt kapjál, mindent megkaphattok, amit akartok. Pillanat, mert váltott a felbontás. You can't get attacked Nem támadhatnak meg titeket, because you're Too far away. mert túl messze is vagytok ugyebár away from mindenkitől, anyone that wants to attack you. Because aki megtámadna titeket. Mexico or Canada are not going Mert to Mexikó attack meg Kanada meg nem fogja megtámadni az USA-t. the US. So your enemies are too far away. Túl and messze you vannak still az have the biggest ellenségeitek, meg hát ugye bármi, alapvetően nektek van a világon a legnagyobb hadseregetek még mindig. army. These armed forces. So Igen. Biggest energy reserves. A legnagyobb energiatartalékaink is nekünk vannak, mondja Tucker. yes, and Igen. the US, like Russia, És az USA, mint egy Oroszország is, they were built as superpower. ők szuperhatalomnak épültek ezek a két nagy ország. So it's not like Szóval ez for nem example, olyan, if you see mintha- the economy in Spain. Ha látnánk mondjuk a spanyolországi spanyol gazdaságot, akkor az is tök jó, meg It's minden. very good. It's robust. Robosztus a economy, it's gazdaság, nagy, a G7-es országokban is benne van Spanyolország. Yeah. big. But they are how you say in English? De ők olyanok, mint ahogy is a spanyolok, mint ahogy mondjátok ezt angolul, hogy Nugget. run nugget, az nem tudom, hogy aranyat futtat, vagy a fene tudja mit jelent, de mond Viszont másik nugget, példát, vagy. hogy nuggeteket ad, hát a nugget az ilyen rög, nem tudom mire akar utalni. Yeah. Hát igen, mondja They sell Tucker is. Iberian Vagy ham. ibériai sonkát. Na és akkor itt jön a példa, erre hozok egy fél perc kitérő ibériai sonka. Ez a világ legdrágább sonkája. Sonka szamurájok. A sonka, amelynek szeletelő mestere van. Jó, végtelen kell szeletelni, szobahőmérsékleten ennyi nagy tudomány. És ilyen hogy van ez? Igen, kilója, ilyen 20-tól 50 000 forintig van kilója ennek a sonkának. Jó, és akkor azt mondja, hogy ezt hozza fel pont példának a spanyolokkal kapcsolatban. Yeah. So it's very good, expensive. És mert hogy ez nagyon, nagyon jó, meg nagyon drága, meg minden, de alapvetően szükséged van egyáltalán erre 50 000 forintos kilókéti sonkára? Right. Hát ez így vált, hogy már nem igazán. So Luxury goods. Luxus termékek, igen. So if you sanction Spain, you
you'll break their economy. Szóval ha szankcionálnád például Spanyolországot, akkor összetörnéd a gazdaságát, mert például erre a drága sonkára épül meg ilyenekre. But if you sanction Russia, De ha Oroszországot szankcionálod, you can't break Russia akkor nem tudod megtörni az oroszokat. because they were built as a superpower. Mert ők szuperhatalomnak épültek. Nekik van gabonájuk, nekik van energiájuk, nekik van természetes gázuk, nekik olajuk. Yes, because they were built like that. Mert ők így épültek fel, igen, ipari kapacitása van Oroszországnak. Capacity. Industrial capacity, factories, you know, Gyárak, minden, munkások. workers. So the US is like that too. It was És built az Egyesült Amerikai Államok is ilyen, ugyebár ő is szuperhatalomnak épült. superpower. So you have wheat, you have corn. Szóval nektek is van gabonátok, kukoricátok, munkásaitok, nyakkendős irodai állásaitok, and trained, skilled factory workers. és kitanított, rutinos gyári You munkásaitok. have colleges, you have Vannak egyetemeitek, meg főiskoláitok, you have school a teljes systems, iskolarendszeretek you have van. infrastructure, you Van have infrastruktúrátok, cities, vannak tourism, városaitok, turizmus, the Mississippi River. Mississippi folyó, minden. You have everything. Mindenetek You meg have van. ships, you have Vannak hajóitok, vannak warehouses, raktáraitok, you know, mezőgazdaság, agriculture, fertile lands. termékeny földek. You know, what you didn't have before you got, right? De régen ugye már USA-ba se volt, még ott is el kellett jutni erre a szintre. You took from, you know, Mexico or whatever. Tudjátok, hát igen, hát ugye már ezeket is valamit Mexikótól vettetek el, vagy innen-onnan. So the US was built to be a superpower. Szóval az Egyesült Államok is úgy épült fel, hogy alapjárton szuperhatalomnak lett építve az Egyesült Államok amerikai. Right? Ugye? Acquire land, acquire Elfoglalta a földeket, a termékeny termőföldeket elfoglalta, meg a területeket. I mean, Texas was part of Mexico. Tehát alapvetően már Texas Mexikó része volt még régen. But it's part of the Igen, US, and de most már az USA-nak a része, és ott van a legtöbb olaj ugye már. the oil there. So I mean, and then you have California. I mean, the Ott US van is Kalifornia, meg minden egyéb. built as a superpower. Tehát az USA igen szuperhatalomnak épült. So the US has everything. Szóval az Egyesült Államoknak mindene To go megvan, on for 1000 years. hogy még 1000 évig ugyanígy mehessen tovább saját maga lábán is megállva. It's not like it's doomed to fail. Tehát nincs arra kárhoztatva, hogy biztos a bukása az Egyesült Államoknak. Ha akarnának, ezt karba lehetne tartani ezt az országot. But apparently the leaders, De jelenleg nagyon úgy tűnik, hogy akik irányítják az országot, or most of them, you vagy have legalábbis a nagy részük, probably very good leaders, but most of them, igen, de természetesen biztos vannak nagyon jó vezetők ott is, de azért nagy része az irányítóknak az csak főnök. leaders, they're not seeing it. Ők nem látják ezt az egészet. They are evil, Hát vagy alapvetően, ugyebár alapvetően gonoszok a többsége a politikusoknak, or this is not, you know, a conspiracy. vagy, és ugye már nem menjünk bele itt az összeesküvés elméletekbe, It's just, you know, the options you have. csak az opciókat felvázoljuk, hogy milyen lehetőségek vannak. Vagy alapvetően gonoszok, Either they're evil, and they want to destroy the US because of some evil reason, és le akarják rombolni az Egyesült Államokat valami gonoszokból kifolyólag, or they're puppets, vagy csak bábok ugyebár, és őket csak irányítják a háttérből, and they're being handled as people that need the US to be destroyed but for some reason, olyan emberek, akik a háttérből azt akarják, hogy az USA igen összeomoljon, or they're incompetent, vagy csak egyszerűen inkompetensek, teljesen idióták, and they just, you know, doing wrong stuff because they're not capable of doing the right. és azért csinálnak hülyeségeket, meg képtelenek, hogy azt se tudják, hogy kéne jó dolgot csinálni. Or, sorry, Vagy, bocsi, van még egy, the incentives, right? az ösztönzők, ugyebár. I mean, changing a country and changing a lot of things that are badly done. Ahhoz, hogy megváltoztassuk az országot, és megváltoztassuk azt a csomó dolgot, ami most jelenleg rosszul működik, Probably will anger some people, right? az valószínű fel fog bosszantani egy csomó embert, Groups, csomó csoportot, some lobbies, some néhány lobbit, ugyebár üzleti érdekeket, meg ilyesmiket, itt a csilliárdosoknak nem fog tetszeni. tourists. I mean, if you say, okay, we're going to stop the railway that's costing us $15 billion, Hát ugye már majd kimondott, hogy na jó, hát ilyen hülyeséget többet nem fogunk elbaszni pénzt, hogy 15 billió dollárt elégetünk 600 méter vasútra. or 600 meters, a lot of companies will be angry. Egy csomó cég ugyebár ezen felháborodna, hát ha A lot of, you know, I know, mayors. egy csomó polgármester, meg mindenki ugyebár. I mean, you have a system that needs to be handled. De olyan rendszernek van, amit jó kéne kezelni, vagy karba kéne tartani. It's in leadership,
And it needs a clear mandate. És igen, ehhez értelmes vezetők is kellenének, illetve egyértelmű, vagy szabad kéz is kell, hogy egyed uralma legyen, vagy legnagyobb hatalma annak az adott pártnak, aki meg akar valamit csinálni. That is probably a little hard to get in the US because És ezt elég nehéz az USA-ba elérni egyébként. the opposite views. Az ellenkező nézőpontok, meg a kétpárti rendszer miatt. Kétpártrendszer miatt. But you need to do it. De meg kell csinálnatok, el kell érnetek ezt. Oh, you know, ultimately, as you well know, since Nos, alapvetően végső soron, succeeded in it, so hát mégis te is tisztában vagy ezzel biztos, mert te már el is érted, amit szerettél volna, vagy már haladsz abba az irányba, sikeres vagy ebbe. so thumpingly, the instrument for all of that is the ballot, is the election itself. És alapjártan az egész, amire ez épül, az végig a választás maga. How many votes do you get? Hogy mennyi szavazatot kap valaki. Your mandate. Ugye már ezt szabja meg, hogy mekkora hatalma lehet, mekkora szava lehet azzal kapcsolatban, hogy az ország irányításával kapcsolatban. But I think there is a sense among a lot of non-conspiracy-minded voters in the United De van jó, mi volt a sense? But I think there is a sense among a lot of non-conspiracy-minded De van szerintem annak is értelme, amit néhány nem összeesküvés elméletre alapozó voters in szavazó the United States that that az part of the Egyesült Államokban mond, hogy alapvetően a rendszer maga korrupt. Hát az persze, hát az mondjuk egy korrupció. system is épül. itself corrupt. Yes. And that it is Igen, így van, mondja Bukele is. actually hard to affect change through voting. És így nagyon nehéz bármilyen változást is elérni szavazás útján, mert hát így is úgyis korrupt a rendszer. Because it's Mert alapvetően meg van cinkelve, meg van bundázva az egész rendszer. and so with that in mind, És hogyha ezen a vonalon gondolkozik tovább az ember, do you think Trump, he's ahead in the polls, do you think he can get Trump vezet a választási előtippelésekbe vagy felmérésekbe. Szerinted megválaszthatják Trumpot? elected? Well, yes, he can get elected. Persze, akár meg is választhatják. I'll give you an example. Mondok egy példát. In 2019, Nálunk 2019-ben the system was totally rigged. a rendszer nálunk is teljes mértékben meg volt bundázva, meg cinkelve. I mean, they canceled our party. Tehát beszüntették a pártomat, vagy a pártunkat. We were running with a party, Volt egy pártom, amivel indultam a választáson, and they canceled it. és beszüntették. And they annulled our party. Hogy most már nincs pártod. I was partyless, És maradtam végig párt nélkül. so we went to a small party. Szóval elmentem egy kis párthoz, That, you don't have any candidates, you're very small. és akkor mondtam nekik, hogy jó, hát nincs nagy jelöltetek, nagyon kicsik vagytok, meg akarjátok nyerni a választást, itt vagyok én. You want to win the election? So we got that party registration. És ezzel a kis párttal kellett regisztrálnunk végül, mint hogy nálunk ugyebár az áradat Tisza megy most. And they canceled that part. De utána még azt a pártot is betiltották. Yeah. And they canceled that party in the last day. És az utolsó napon tiltották be, file the candidacy. amikor le lehet adni a jelentkezéseket, direkt a legutolsó napon tiltották be. So we got a medium-sized party at 11 p.m. Szóval végül lett egy közepes pártunk itt éjfél előtt, And we were able to file. és összebírtunk hozni egy embert, hogy végül is be tudjuk nyújtani, hogy csak ha már két pártot töröltek alólunk egy harmadikkal, még csak határidő előtt be tudtuk nyújtani a papírt, hogy akkor csak indulnánk már választáson. Candidacy. So it was not like it was easy, Tehát ugye már egyáltalán nem volt egyszerű. or the system wasn't rigged. It was Vagy ha a rendszer ne lett volna képes erre, just so fair that we just, we put up vagy ha annyira fair lett volna a rendszer, ugye már, our proposals and the hogy csak felvetjük a javaslatainkat, és az It was emberek csak szavaznak, ez nem így, ez kurva nehéz volt ezt megnyerni. very hard to win. And then when we won, Aztán amikor nyertünk, since we didn't have simultaneous parliamentary elections, még nem is volt szimultán a parlamenti választásokkal egy időben, we actually went to the executive branch, totally opposed to the végülis a valami végrehajtói bizottságnál, hát ez már jogi ügyek, hogy mit hol intéznek, meg papíroznak le, teljesen a legislative branch and the hagyományos, nem a jogi ágán mentünk fel a parlamentbe, a bírói ágon, control the Supreme Court. tehát and they a legfelsőbb control bíróság 90% of
the legislative body. A 90%-át a jogi részlegnek itt az országban, azt még mindig ők irányítják. So I had to veto everything. And Szóval minden meg kellett vétóznom. they override me. Ők meg felülírták a vétóimat folyamatosan. They approved over 70 laws that I vetoed. Tehát én vagy 70 törvényt megvétóztam, hogy ez szar, meg így nem mehet tovább, ezek meg a jogászok ott többségben voltak, még mindig azt adok, meg mindent felülírták. Jó, nem érdekel, hogy Bukele nem akarja a szartörvényt, azért is bevezetjük a szartörvényt, meg mi vagyunk a jogászok. Mi vagyunk többségben. Yes, and everything that we do is Supreme Court constitutional. És minden, amit csinálni akartam, a legfelsőbb bíróság rögtön azt mondta rá, hogy ez alkotmányellenes, az is alkotmányellenes, ez is alkotmányellenes. Constitutional. Unconstitutional. Yeah. So we went to the people and said, no, Szóval elmentünk közvetlenül az emberekhez, és azt mondtuk, hogy cannot work like this. figyeljetek már, így nem lehet dolgozni. Nagy többségre van szükségünk In Congress. a We need a kongresszusban. huge majority in Congress. Nagyon nagy többségre van szükségünk a You kongresszusban. don't only need to approve laws, we need to get all these people out. Mert nem csak, hogy be kéne már vezetni azokat a törvényeket, amivel ugye már jóléten lenne a népnek, meg előrébb mehetnénk, de ki kell rúgni a picsába ezeket, akik visszafogják az egészet. And the only way to get it out democratically and És az egyetlen útja, hogy demokratikusan kipicsázzuk őket, respecting the rules of the system úgyhogy a rendszer szabályait is tiszteletbe tartjuk, is that we get huge, az, hogyha nagyon durván nagy többségben vagyunk immense majority in Congress, right? a kongresszusban, Because ugye? Congress can fire anybody, even the president. Mert a kongresszus az kirúghat bárkit, Yes. még akár az elnököt is. So Igen. people gave us the huge majority. And it És was az emberek megadták nekünk ezt a nagy többséget, hard because they still control the electoral tribunal. és ez nehéz, mert a választásokat még mindig ezek irányítják, That's ma why is. our election was recognized by all the countries in the world. De ez is az, amiért Ja igen, és ezért is figyeltek a mi választásunkra, hogy engem megint megválasztottak, az egész világ figyelt rá. Because they know the electoral tribunal is controlled by the opposition. Still. Mert ugyebár az ellenoldal, a konkurencia, az még mindig ott a jogászoknak a csoportja, az ott van még mindig, és akkor ők meg ellenünk minden mocskot akarnak mondani, meg stb. És ezért terjesztették mindenhol, hogy mindenhonnan ugye alázzák már El Salvadort, mert hát helyes útra akart érni, azt nem szabad hagyni. It's the only thing that controls It's that. the only thing. And we have Ez egyetlen dolog, amit még irányítanak, igen, ez egyetlen dolog. we have legalized so you know that validates and legitimizes everything else. So De most már jó liberalizáltuk, meg most már rendben van az egész, most már legitimek vagyunk, mert most már megvan a nagy többségünk a kormányban. but the thing is that in 2021 De a lényeg, hogy 2021-ben, when we went to congressional elections, amikor kongresszusi választásokra carried a mentünk, supermajority. akkor nagy többséggel mentünk, ugyebár, nagy többségünk They volt, they said it was impossible amiről azt mondták azelőtt, hogy lehetetlen, because the system was designed so you cannot get a supermajority. mert rendszert úgy tervezték alapból meg, hogy senkinek ne lehessen nagy többsége, But we got de it. nekünk mégis meg lett a nagy With többségünk. more than that. And then with that supermajority, there's an article in the Constitution that allows the supermajority És akkor itt már csomó mindenhez hozzáfértünk, mert még az alkotmány is megengedi, hogyha nagy többségben van valaki in a Congress to kongresszusban, fire the Supreme Court justice. akkor még a legfelsőbb bírót is kirúghatja ott az ellenoldalt. So our party fired the Supreme Court justices. Szóval szépen, igen, a mi pártunk az ki is rúgta a legfelsőbb bíróságot, vagy bírókat. They got the majority. They fired the Attorney General, which I couldn't. I mean, A legfelsőbb ügyészt is kirúgták, ugyebár, mert én még miniszterelnökként se rúghattam ki a legfelsőbb ügyészt, the president that appoints the Attorney General. Here is Congress. mert itt nálunk El Salvadorban a kongresszus jelöli ki a legfelsőbb ügyészt. Selects the Attorney General, Congress fires the Attorney General. Meg rúgja is You ki. need 2/3 of Congress De a kongresszusban meg kétharmados többség kell, hogy fel tud venni, vagy ki tud rúgni a legfelsőbb ügyészt. to fire an Attorney General. So we got 75% of Szóval Congress. meg lett végül is 75%-a a kongresszusi szavazatoknak a miénk volt, But you stay within the rules the whole time. We have de és közben ugyebár végig betartotta a törvényeket. Jaj, ez is nagyon jó lesz. never not respected a single rule. És soha nem volt, hogy egyetlen törvény se, hogy ne tartanánk be, minden törvényt betartottunk. That's also a narrative that they want to. They cannot point out Ezt is miatt is próbálnak elásni minket, meg erre mutogatni. a single thing that was done by not respecting the rules that were written by them.
Rásul, hogy ne tartottuk volna be a törvényeket, próbálnak kutakodni, hogy hát ha találnak valamit, hogy valahol nem tartottuk be a törvényeket. Ráadásul azokat a törvényeket, amiket ők határoztak meg, vagy ők írtak le, amiket ők vezettek be. Because the rules are written by people. De hát a törvényeket ugye már csak emberek írják. It's not like, oh, these rules were, this rules are not given by God. Tehát ugye már nem olyan, mint a 10 parancsolat, hogy jaj, Isten adta ezeket a törvényeket, és akkor ezt mindenkinek be kell tartani. Hát dehogy is, hát ezeket szánalmas emberkék írkálják. These rules were written by people. Ezeket emberek But still we írják. respected all the rules that were written. De még by így God. is, még betartottuk, tiszteletbe tartottuk még azokat a törvényeket is, amiket ők írkáltak. And yeah, we got it. I just saw an interview that the president of Costa Rica gave in Costa Rica because he És most láttam egy interjút a kosztarikai elnökkel, came also like many other world mert ő leaders is eljött ide hozzám, mint a világnak egy csomó vezetője into to the inauguration. a beavatásomra. So they asked him over there in Costa Rica, and they said, "But don't you think that So what- Bukele is like doing things that are not within the constitutional limits?" Tehát tőle is Costa Ricába, még ott a saját országába kérdezték, hogy hát és szerinted Bukele hogy vezet itt a dolgokat, hogy alkotmány ellenesen vagy se, vagy miket csinál, megszegi az alkotmánynak a határait. that he has. And this interview was today, earlier. És ez interjú még ma Costa Rica volt, said, és a kosztarikai elnök azt mondta, hogy, well, in a soccer game, hogy egy foci or a meccsen football game, you have the rules and you have the score. egy foci meccsen is vannak a szabályok, meg van a pont, az eredmény, Right? ugye? And the rules are made És a szabályokat úgy so the csinálták, score, you know, hogy a pontok ugyebár Like that. kb. Hasonlóan but álljanak sometimes you mindig. get a super score in one side. De néha ugye az egyik oldal a szuper pontokkal, 10 góllal, meg 100 góllal nyer. Right? So are you angry at the rules or Szóval are you angry at the score? Szóval akkor most a szabályokra vagy mérges, vagy a pontra vagy mérges, hogy 100 gólt rúgott az egyik. Because the president of El Salvador, the only thing he can be criticized for is to getting a huge score in his favor. Mert az elnököt is csak azért kritizálhatják, mert ugye már hatalmas pontot kapott, hogy most a szabályokat kiírta a választásokhoz, az más dolog, de hogyha miénk, hogy 75-80%-a miénk a szavazatoknak, akkor az a miénk. Hát most, hogy ki, hogy írta a törvényeket, az már részletkérdés. With the rules of the game that they lay out. Mert ők szabták meg a szabályokat, hát akkor ne sírjanak utána, hogyha mi kaptuk az ő szabályaik alapján a 75%-ot. So, yes. But it was enormously disruptive to the people who ran the country before you, Of course. obviously. Obviously. De ez ugye már nagyon szarul érintette azokat a köröket, akik előtted vitték vagy irányították itt az országot. Did you ever worry they would try and put you in jail? Aggódtál valaha is amiatt, hogy börtönbe akarnak majd zárni? What they did? Even Persze, próbálkoztak. when I was president. Már amikor elnök voltam, már még akkor And is. even already in the presidency, they tried to impeach me. Még akkor is megpróbáltak azt mondja, ja, megvádolni, igen, az impeach, megvádolni, ja, vádat emelni ellenem. They say I wasn't. There's an article in the Constitution that says Congress És, can actually van fire egy- the president if he's not. Jó, pillanat, mert elszaladt a sztori. They say I wasn't. There's an article in the Azt Constitution mondták, van that says egy cikke az alkotmányban, ami azt mondja, Congress can actually fire the president if he's not fit hogy az elnököt ki lehet végül is rúgatni, a kongresszus kirúghatja az elnököt, to lead. To lead. ha nem megfelelő vezetőnek. So they say that I wasn't fit to lead, and Szóval azt mondták, hogy jó, hát akkor én nem vagyok megfelelő vezetőnek, of course they tried to impeach me. És próbáltak beperelni Because it was erre. such I mean, the people were like, they feared that the people would like, So what advice would rise up against them or something. de hát végül is aztán csak hagyták ezt az annyival hagyták ezt az egészet, mert látták, hogy a nép végül is engem szeret, meg engem támogat a nép, nem akarták se ők a saját magukat megszivatni, hogy a nép utána nekik menjen, vagy elkezdje gyűlölni őket. Well, it's a fair concern given your majority. Exactly. Hát igen, ez lehet is aggódni, így, hogy ekkora nagy többséged van, az persze, hogy ilyenek előjönnek, pontosan. What advice would you give to another
former democratically elected leader seeking office. És milyen tanácsot adnál egy másik demokratikus vezetőnek, vagy ex-demokratikus vezetőnek, Office who is facing jail time. aki például, akit börtönnel fenyegetnek. Hát itt gondolom Trumpra próbál utalni. Anyone, just Bárkire gondolva. If there was a way to stop the candidacy. Tehát az első, hogyha lenne egy olyan dolog, hogy a jelöltséget le lehetne állítani, hogy ne lehessen jelölt, Then he's probably in trouble. akkor valószínű gondban van, mert akkor le fogják tiltani, nem fog tudni elindulni a választáson. But if there's no way to stop him from competing. De hogyha nem tudják megállítani, nincs hivatalos legális jogi módja annak, hogy a versenyből kizárják, hogy ne indulhasson a választáson. In the election, all the things that they do to him will just give him more votes. És hogyha mégis jogilag el tud indulni, akkor bármi gonoszságot, meg rossz dolgot tesznek ellene a többi párt, attól csak még több szavazatot fog szerezni. Right? Ugye? that seems to be happening. Yes. Erre úgy tűnik, hogy ez történik. Either you stop the candidacy, or you let him be. Tehát ugye már vagy kizárod, furfangos módon kizárod teljesen a választásokból, ugye már Putyin szokta ezt csinálni, meg ilyenek, ezt már csak én teszem hozzá, vagy másik oldalról, ha meg már benne van a választásokban, szavazhatnak rá, akkor hagyj békén, akkor ne próbáld mindennek lehordani, mert attól csak még jobban, hát ugye már erre mondhatjuk, hogy a negatív reklám is reklám. But just, hitting him with, you make him the greatest campaign ever. De csak ezzel, hogy támadod, hát a legnagyobb kampányt csinálod neki, kampányprogramot, mert hogy folyamatosan vele foglalkozol. I mean, Do you think they know that? Szerinted tudják ezt? some of them, yeah. Néhányuknak tudnia kéne. I think some of them do, but of course the ones that don't, or they think that, that's the problem with endogamous groups, right? Because De ez a legnagyobb probléma, hogy már néhány tudják, néhány nem. Ez a legnagyobb baj a benfentes csoportokkal, itt ugye már a csókosokkal. Mert mindig így játszanak, ugye bár és ütegetik egymás hátát, paskolhatja, jaj de jó, oké, csináljuk ezt továbbra is, meg minden nagyon jó vagy. They're making a huge mistake. És alapvetően hatalmas hibát követnek el ezzel. Huge mistake. Nagyon-nagyon nagy hibát. If you're a country like El Salvador, really any other country in the hemisphere, És ha egy olyan ország vagy, mint például El Salvador, vagy bármilyen ország ezen a féltekén, beleértve Kanadát is akár. your eyes are on the United States because it's the dominant power. Akkor is ugye már mindenkinek a szeme az USA felé szegeződik ezen a nyugati féltekén, mert az USA a nagy hatalom itt. Igen, ez nyilvánvaló. Obviously. But it puts you in a weird position if you're being criticized from the United States. So there's De ez fura helyzetbe helyez például téged is, ugyebár, hogyha pont az USA-ból kritizálnak. Congressman from Massachusetts, a pro-communist congressman. Szóval van egy kongresszusi képviselő, Massachusetts-i kongresszusi képviselő is, egy kommunista képviselő. Called Jim McGovern. Jim McGovernnek hívják. Literally pro-communist. Szó szerint kommunista párti vagy kommunizmus támogató. I mean, that's not an attack, just an observation. Nem támadni akarom, csak ez csak egy megfigyelés, csak egy tény. Who attacked you the other day for Aki megtámadott téged pár nappal ezelőtt, a painting of Oscar Romero, as a Catholic priest, hogy valami Oscar Romerónak, egy katolikus papnak a képét, akit meggyilkoltak több mint 40 évvel ezelőtt, in your airport? annak valami festményét a repteredre vitted, vagy valami ilyesmivel vádol az amerikai politikus. What did you make of that? It seems like a pretty Mit kezdesz ilyennel? Egy nagyon kis parányi kis kritikának tűnik ez. minute criticism, pretty small. And they actually moved it to a nicer place in front. És az a szép, hogy egyébként azt a képet csak egy még szebb helyre is tették, mint ahol volt. Betették az előtérbe. It's not like, we moved it from a very nice place and we put it in some warehouse. Tehát nem arról van szó, hogy már egy nagy szép helyről valami kiállításról betettük egy raktárnak a sarkába a pókok közé. Or whatever, some place that But nobody what can if you see. did? It's your country, no? De még akkor is mi lenne, hogyha ezt csinálnád, ez a te országod, nem? Hát de persze természetesen. Of course, but you can make the case as an art connoisseur that he didn't like, Tehát én csak feltételezem, hogy valószínűleg ennek az amerikai kommunista akármi képviselőnek nem tetszett, the place we put the painting, but the fact hova tettük a that képet. he protested or he expressed his concerns. De már csak az is, hogy ő ilyen mély aggodalmát fejezi ki azzal kapcsolatban,
on Twitter. A Twitteren. You know, call. If he could És nem hív fel, ugyebár, fel is hívhatott volna. called here and said, hey, do you move the painting? Hey, elmozgattátok a festményt, ugyebár hívjon fel. He would have, no, it's Ezt right mondtam volna, hogy nem, hát ugyan ott van, csak elfordítottuk, a másik oldalában van a szobának. here. Itt van, Mr. Kongresszusi So of képviselő. course he can even come and see it from himself. És jöhetne, meg is nézhetné saját magának, ha ennyire érdekli. But of course he was doing an attack, right? De természetesen ő csak támadni akart. So, but it backfired. De még rosszul sült el. Saját maga felé, visszafelé sült el. Because first the painting was right in front. Mert első körben a festmény ugyanúgy ott volt, csak egy kicsit arrébb pakolták. So yeah, just to move the camera. Tehát csak a kamerát, megfordította volna a kamerát, akkor utána rögtön látta volna, ott van a festmény még mindig, a másik oldalon. The other side. So it was you know, he misfired, but also Tehát jó, vakot lőtt, vagy tudom is, luftot rúgott, the fact that a U.S. congressman de már csak az a tény önmagában, hogy az Egyesült Államok beli kongresszusi képviselő is trying to micromanage próbálja where mikromenedzselni, art is being displayed. hogy egy festményt It's being displayed in another country. egy másik országba, egy festményt honnan, hova tesznek át a szobába, hogy ezzel foglalkozik egy Egyesült Államok beli kongresszusi képviselő, hát már ez egy vicc magába, ugyebár. Gives you an example of how Ez nagyon jó példa out arra, of touch they are. hogy mennyire közük nincs a valósághoz, hogy ilyen marhaságokkal tudnak foglalkozni. It's like colonialism to me a little bit. Yes, Nekem egy kicsit gyarmatosításnak is tűnik, hát igen. yes, and it comes from the Democratic Party, which you És a végül is a demokratikus pártól jön, The anti-colonial party. yes. akire tippelhetett, hát igen, ugye már hivatalosan a demokratikusok a gyarmatosítás elleni párt hivatalosan, But you know, at the end is like, you know, sometimes de tudja, hát tudod, végső soron általában az szokott lenni, hogy sometimes the guy that's called racist az, akit rasszistának hívnak, is not really a racist. alapjártan nem is az a rasszista, The guy that's hanem called, aki mondja rá, hogy rasszista, az a rasszista, ugyebár. you know, colonialist. is Tehát not- ugye a gyarmatosítók, aki a gyarmatosító, nem az a gyarmatosító, aki gyarmatosítónak mondanak. really the A colonialist, média right? propagandába Sometimes teszem hozzá. It's weird how narratives work sometimes. Nagyon furcsa ugyebár, hogy hogyan működnek a narratívák, néha hogy tudják a médiával megkavarni itt a gondolatokat az emberek fejébe. Are you getting a lot of Americans moving here? És jön egy csomó amerikai vándorol ide, El Salvadorba, vagy költözik ide? Igen. Yes, I mean probably not. Jó, hát természetesen a számokat tekintve, be significant. de nem, számodra nem lenne olyan jelentős a 330 milliós Amerikához képest, ugyebár? But yes, you can see it. De igen, látjuk You őket can see it mindenfelé. everywhere. And we're also getting something that's very meaningful. De to ami us még is that ennél is fontosabb, ami még ennél is sokkal többet jelent számunkra, we're getting a lot of our diaspora, a lot of our immigrant, the people that emigrate El Salvador because of the war, because of the hogy azok az emberek, akik annó elmenekültek az El Salvador lakosságának a 30%-a, aki elmenekült annó a háború, meg a bandák, meg gangs, minden because of the ellen, economical a szargazdaság, meg mindenféle probléma miatt, issues akik that elmenekültek. always happen here. A lot of them are coming back. Na, ők jönnek vissza, a saját embereink jönnek vissza. And there's a study made at the IOM. És and az USAID. IOM meg a USAID csináltak itt egy Egyesült Államokban egy ilyen kimutatást, Sorry, I'll send you the link. statisztikát, Yes. majd elküldöm neked a There's linket, a study made by the IOM and the USAID that says that amivel 62% azt mondják, hogy of Salvadorans living in the United States az Egyesült Államokban élő, vagy oda migránsként átköltöző El Salvadoriaknak a 62%-a haza akar jönni El Salvadorba, hogy otthon éljen. 62%. 62%. And 18% are already making plans to come. That's És all. 18% már tervezgeti is, hogy fog hazaköltözni. Az majdnem egy 500 000 ember. Over 500,000 Salvadorans coming back. 500 000 El Salvadori akar hazajönni. So that's super significant. Szóval ez Because, szuper jelentős. I mean, we expelled them from their Mert ugyebár kiűztük őket úgymond a saját otthonaikból, right? Because of crime, mert a because of bűnözés war, miatt, a because of háború opportunity. miatt, nem voltak lehetőségek, semmi nem volt, pénz nem volt, semmi nem volt. And the fact that they're coming back És az a tény, hogy elkezdenek visszajönni,
is, I mean, is the biggest proof that we're doing things the right way. Az a legnagyobb bizonyítéka annak, hogy igazán jó irányba haladunk. A long way to go. Jó, persze egy csomó mindent kell még csinálni, még hosszú ez az út, meg rengeteg mindent kell még csinálnunk. But we're doing things the right way. De legalább jó irányba haladunk. So after So we have a lot of Americans. Szóval van egy csomó amerikaink is. American born Americans. Amerikában született amerikaiak is jönnek ide. But we have also a lot of Salvadoran De Americans. egy csomó El Salvadori próbál hazajönni most már. Akiknek már amerikai igen, állampolgárok voltak, de akkor is jönnének már végre haza most már. Coming here. do you have the space? Van elég helyetek nekik? Well, it has created a housing bubble. Hát igen, az ingatlanpiaci buborékot is eredményezett végül. Because you know we don't produce as much houses that are being bought right now. Mert hát ugye nem tudunk olyan ütemben annyi házat építeni, amilyen ütemben vennék itt a házakat. But that will create a temporary problem. De ez csak egy ideiglenes problémát fog jelenteni, The housing bubble. ami az ingatlanpiaci buborék, But then, which is not actually a bubble, it's just ami végül is alapvetően nem buborék, offer and Yes. csak a kereslet kínálat ugyebár, hát most drágábban lehet venni, mert kevés van belőle kereslet kínálat. Some level, yeah. So now, of course, construction companies know that the amount of houses Tehát most ugyebár az építkezési cégek most ők viszik a prímet, built, annyi házat építenek, mint a fene, they will sell them. és ráadásul be is vannak biztosítva, mert tudják, hogy el fogják tudni adni majd ezeket. So construction has become 20% of our GDP. Szóval most már az építkezés teszik ki, az építőipari szektor a GDP-nek a 20%-át, And it's growing. és csak növekszik. So this is going to be a huge construction boom. Szóval hatalmas építkezési robbanás lesz itt az országban. And they have the clients, so it's És not megvannak az ügyfeleik már most is. built in a bubble or speculation. Szóval nem buborékba vagy spekulációba építenek, mert a legjobb példa ugyebár Kína, ahol nem hagyják, hogy külföldre fektessék a kínaiak a pénzüket, csak otthon, szabad otthon, ingatlanba befektethetnek, jó, ott meg felépítik, meg lerombolják, mert nem kell kb. Semminek, azt ilyeneket játszanak a kormánynál. Na hát ez nem olyan spekuláció, mint ami Kínában van, itt tényleg kellenek az ingatlanok az embereknek. But it feels like a bubble, but De it's ez csak úgy érződik, mintha buborék lenne, de hát valójában azért nem az. built and people coming back home. De hát ugye már építik a házakat és jönnek vissza az El Salvadoriak Amerikából haza. Has any other head of state called you for advice on how to improve this country? Yes. És bármelyik másik miniszterelnök felhívott azzal kapcsolatban, hogy vezeted ezt az országot, vagy kérdezgetett tőle tanácsokat? Yes. Igen. Yeah, several. Some of them többen have is. said in public, of course. And they have- Néhányan még nyilvánosan is kérdezgettek, we have meetings. meg Mostly voltak security külön issues. megbeszéléseink is, főképp azért itt biztonsággal kapcsolatos, biztonsági problémákkal kapcsolatos kérdéseik voltak. We're talking with a lot of Latin American leaders. They have come. Egy csomó latin-amerikai vezetővel They beszéltünk, sent their security minister. elküldték a biztonsági minisztereiket, to meet here with our hogy itt security találkozzanak a minister. mi biztonsági They minisztereinkkel. have send people to see our jail system. Küldtek embereket, hogy megnézzék a mi börtönrendszerünket. Because sometimes people see our jail system and they try to compare to the United States jail system. Jó, ez is nagyon jó. Mert néha az emberek ránéznek a mi börtöneinkre, a mi börtönrendszerünkre, és az Egyesült Államok beli börtönökkel akarják összehasonlítani. I say, oh look, they're mean, they don't have gyms, Jaj, hát ez milyen gonoszok itt a börtönökben, hát itt nincsenek konditermek, they don't have Netflix. nincs Netflixük, meg ilyesmi a raboknak, tudod? Yeah, but Akkor is rög, hogy hát ez azért tényleg vicc. you shouldn't compare. De ugye nem az itteni börtönöket, azt nem az our jail Egyesült system with the US jail. Államok beli börtönökkel kéne összehasonlítani. You should compare El Salvador's jail system with Latin American jail system. Az El Salvadori börtönöket a latin-amerikai börtönökkel kéne összehasonlítani. So if you go and see most of Latin American countries, the jails Szóval ha lemész a legtöbb dél-amerikai országot megnézed, ott a börtönök, run by the gangs. a börtönöket a bandák irányítják, maguk a bandák. They were here, I remember that. Yes, they were. Igen, és amikor itt voltam, még arra is emlékszek én is, mikor régen itt voltam, még itt is, hogy itt is a börtönt a bandák irányították. They had parties, prostitutes. És ugye partikat, bulikat tartottak, kurvákkal, mindennel, It was autonomous here. drogokkal. I mean, you had to get their permission to go in. Yes, you have to get the permission to. És itt is ugye már még engedélyt kell kérni a bandáktól, hogy bemess a börtönjeikbe, meg ilyenek. To go in. They only had permission to get in food,
medicine. Általában csak élelmiszert, meg orvosságokat engednek be. They control the jails. Not only in El Salvador, they do it in most of the Latin American countries. És nem csak El Salvadorról volt, hogy a legtöbb dél-amerikai országban így van, dél-amerikai országban, hogy a bandák irányítják a börtönöket. So gangsters or narcos. Szóval a gangsterek vagy a narkoszok, hát a drogbárók, ugye vár? They will control the jails. Ők irányítják a börtönöket. Ők működtetik. Kijárhatnak, bejárhatnak kedvük szerint. Yeah, yes. So we totally control that. Szóval mi itt El Salvadorban mi már átvettük az irányítást. Itt már nem a bandák irányítanak, itt már tényleg az állami felügyelet alatt van a börtön. And we have 100% control in our jail system. 100%-ban. So Latin American countries look to our jail system. Szóval ezért is nézi a többi dél-amerikai ország, ahol még a börtönöket is a bandák irányítják, hogy kell ezt elérni, hogy lehet ilyen szintre fejlődni, hogy tényleg az állam irányítsa már legalább a börtönt. And to see if they can fix it. Hogy ők is meg tudják-e javítani a saját országukban a mostani helyzetet. Their own. So we do a lot of cooperation in security issues. Szóval egy csomó együttműködésünk van, igen, ilyen biztonsági problémákról egyeztetünk. Jails. Börtönnel kapcsolatos dolgokról, hadseregről, tréningről, edzésről. Do you know even more powerful, bigger countries? És még nagyobb, meg hatalmasabb országokkal is természetesen. Have you ever, a lot of heads of state, because you are one, have you És így miniszterelnökként gondolkoztál, ever met a head of state találkoztál-e olyan másik miniszterelnökkel, when faced with a serious problem, a threat to his own country would akinek nagyon nagy súlyos problémája volt a saját országában, in the middle of a cabinet meeting pause and say a prayer? Aki megállt volna egy kabinetgyűlés, egy politikai beszélgetés közben, imát mondani, imádkozni. I don't recall, but Nem emlékszek ilyenre. Who would do that, do you think? Yeah. Valaki csinált már ilyet szerinted valaha? Igen, valószínű. Probably. I don't recall right now, but De nem It's emlékszek so rá. far from the mindset of Csak mert ez a gondolat menetétől annyira távol van egy főnöknek vagy egy vezetőnek. any leader I've ever interviewed. Az összes vezetőt, akivel valahogy is interjút készítettem, mert senkinek meg se fordult ilyen a fejébe. Anyone who would admit, Aki I'm not beismerte sure what to volna, do. Let's ask God. hogy nem tudom, hogy mit kéne csinálni, kérdezzük meg Istent. yeah, probably not that common, but yeah. Lehet, hogy nem I olyan would guess hétköznapi some dolog, de years were. biztos volt How long valaki do you ilyen. plan to stay president? Meddig tervezel elnök maradni? 5 years. 5 évig. 5 years. That's as much as the Constitution allows me to. Az alkotmány ennyit enged meg 5 éves ciklust. Thank you for talking to us. Thank you. Nagyon köszönöm. Én is nagyon köszönöm. Pak, úgyhogy meg vagyunk a Tucker Carlson Nayib Bukele interjúval is. Sziasztok! Magyar Bálint üdvözlet, szasza, egyfolytában rajzolják a hazugságot. Hát, ez így szokott lenni, ja. Sajnos. Én azt szeretem kideríteni. Megmutatni szépen, hogy ez is hazugság, az is mi az, ami tényleg, aminek az igazsághoz legalább köze van. Azt mondja Mészár Norbi, sziasztok király, lesz mit nézni este, na jó szórakozást addig is, süti, nyomos majd este, Szevadincs Bim. Na jó, itt tartunk, nagy kérdések nincsenek meg ilyenek, akkor a világ megmentésének az iskola példáját, Tucker Carlson Nayib Bukele interjút letudtam, a második részt is, akkor ez így 2 részben meg lett. Na jó, olvasom a híreket, és akkor jövök 6-kor a híradóval. Vagy mennyi az időpillanat, annyi, hogy hát 6 lesz ebből, nem fogom itt tovább húzni, nem tudom mennyi hír van. Majd meglátom, jó, most 1 órán belül jövök a híradóval, az úgy biztos. Na, egyelőre legyen ennyi. Addig is további szép napot mindenkinek, sziasztok!